Közel egy éve kezdődött a Fix Egyesület kézműves projektje. Az érdeklődők különböző foglalkozásokon vehettek részt, ahol többek között az agyagformálás mesterségével ismerkedhettek meg. A hagyományok ápolása mellett a modern kor kihívásainak való megfelelést is fontosnak tartjuk, ezért úgy döntöttünk, hogy a mostani pályázati fordulóban egy olyan pályázatot adunk be, aminek a programnak a keretében a fiatalok, valamint az itt élők megismerkedhetnek hagyományainkkal, ezért vettük bele a fazekas és kerámia tevékenységet, valamint különböző az újkor kihívásaival, ezért került bele a fotó és a videó tevékenység. A fotózás és videózás alapjainak elsajátítása után a gyerekek nevükkel ellátott medált, a felnőttek pedig dísz vagy használati tárgyat készíthettek, majd a pályázatban beszerzett eszközök segítségével azokat díszítették, kifestették. A program hivatalos zárása 4. hó 30-án fog sor kerülni, de szeretnénk ezt a projektet tovább folytatni, hisz nagyon nagy az érdeklődés. Az elmúlt egy év alatt kétszer ismételtük meg a workshopokat, és már összegyűlt a második workshop ideje alatt egy következő csoportra való jelentkezés, és szeretnénk folytatni mindenképpen ezt a projektünket, hisz azt látjuk, hogy nem csak a fiatalok, hanem az idősek is érdeklődnek ezek iránt a tevékenységek iránt. A programban iparművészek segítették a résztvevőket.